Hát sziasztok! Érkezett egy levél azzal kapcsolatban, hogy hogyan lehet megtudni, hogy valaki komolyan gondol-e valamit. Mármint, hogy férfi ember. A levélben a konkrét sztori az valami olyasmiről szól, amiben sokan lehettek, hogy ember jön, aranyos, cuki, előzékeny, néha virágot is hoz, telefonál, nem veszik el. De úgy nem történik semmi. Tehát jön, aranyos, cuki, elmegy. Jön, aranyos, cuki, elmegy. És akkor ezt a cukit lehet fűszerezni éjjel és nappal verzióban. Mindenki képzelje, mi történik ilyenkor. De hogy ilyenkor most mi van? Igen, egy idő után egy teljesen normális elvárás az. És tudnod kell, hogy ez egy teljesen normális elvárás, hogy szeretnéd tudni exaktul valahogy a státuszodat, a holnapot, a valamit. És nők hajlandóak hosszú éveket eltölteni egy ilyen jön cuki elmegy verzióban. És tényleg jön, és tényleg aranyos, és nagyon cuki, és minden, de nem lehet tudni, mi van velük. És aztán így évek múlva már úgy nagyon feszít ez a dolog, hogy itt vagyunk 3 éve, 4 éve, x ideje, hogy lesz ez tovább? Én azt mondom, hogy egy férfi embernek hidd el, hogy nem kell 3-4 év arra, hogy eldöntse, hogy ő merre akar tovább menni. Hogy jó vagy-e. És ilyenkor talán az, ami nagyon fontos lenne, hogy el kell kezdened használni azt a női kommunikációt, amiről beszélünk a Hogyan szelídítsünk férfinek a két napján. Igenis, te bizonytalan vagy, hogy te nem tudod, hogy igazából ki vagy, hogy nem tudod, hogy van a holnap, és hogy te ettől tartasz. És mondd el, olyan csendesen, hogy te ettől félsz, hogy merre mennek a dolgok. És egy idő után kezdj el ebből a kapcsolatból te kitalatni. Tudom, ez félelmetes, mert mi van, hogyha kiderül, hogy semmi nincs? Akkor nem fogsz eltolni még 3 évet erre a csávóra. Szóval kezdj el kitalatni ebből a kapcsolatból, és mondd el, hogy neked nagyon fontos lenne az, hogy biztonságban érezd magad, hogy tudd, hogy hol a helyed, hogy kinek számítasz, hogy kihez tartozol, hogy te tartozni akarsz valakihez. És kezdj el tolatni, és hogyha ő ezt a dolgot nem kezdi lekövetni, és nem kezd jönni utánad, és nem kezd tenni ezért a dologért, akkor több voltál, mint egy hétköznapi ágyrajárás, de igazából a nagyon kényelmes cuki időtöltés betartozol bele. És én azt mondom, hogy egy ilyen másfél év után legkésőbb azért valamerre kell tudnunk, hogy legalább egy közös albérletünk lesz-e, vagy nem, vagy szóval, hogy lesz ez. És én ennél a határnál így simán elkezdeném ezt a dolgot, hogy azt gondolom, hogy ez így nagyon jó, hogy nekem te nagyon sokat jelentesz, hogy nagyon szeretlek, de nem vagyok benne biztos, hogy ez fordítva is így van. És hogy én ettől félek, és én nem szeretnék ebben a bizonytalanságban élni, úgyhogy szépen lassan tolass ebből a dologból. Normális esetben, ha fontos vagy, ne ha értékes vagy, akkor be fognál kapcsolni a birtokvesztés esete, és menni fog utánad. És ha menni fog utánad, akkor azt lehet mondani, hogy tök jó, hogy itt vagy, és oké, meg minden, csak de hogy lesz tovább? És én nagyon kedvesen, de föltenném ezt a kérdést, hogy te hogy gondolod a holnapot, hogy ez hogy lesz? És hogyha egy ilyen távlatban még valaki azt mondja, hogy még mi ismerkedünk meg efféle, akkor nyugodtan kérdezd meg tőle, hogy mit szeretnél még megismerni belőlem. Mondd el, és akkor én erre válaszolok. Mondd el, hogy mit szeretnél megismerni, mit akarsz még tudni rólam. És hát ebben a példában persze neki nem lesz erre semmiféle okos válasza, mert ennyi idő után mindent tudunk a másikról. Hát igazából csak a döntés nincs meg. Szóval én azt csinálnám, hogy az, amit tanultunk, vagy tanultok ezen a két napon, a hogyan szeretítsünk férfit, megérteném, hogy mi az, amire reagál, és mi az, amire nem. Megérteném jól azt, hogy mi az, ami mozgatja, és mi az, ami nem. Nagyon figyelnék arra, hogy csak pozitív verziókat használjak. Rettentően királynőt csinálnék magamból, iszonyúan magamba fektetnék mindent.
hogy nagyon-nagyon értékes legyek, és elkezdenék kitolatni ebből a kapcsolatból. És azt mondanám, hogy úgy lehet jönni utánam. Ezzel, meg ezzel, meg ezzel, meg ezzel a feltétellel. Mert te ezt a félig táv, nem tudom én, hogyan, mit gondolsz te verziót, ezt nem szeretnéd tovább, mert ez bizonytalanságot hoz benned létre. Ez félelmetes, ez szomorú, ez elkeserít, ez bánt. Ez nem jó így. Ez igazából így nem jó. Nem érzed magad teljesnek, nem érzed magad annak, akinek szeretnéd magad érezni, és megérted, hogy ő esetleg ezt nem így gondolja, csak akkor minél hamarabb ennek a dolognak így legyen vége. És hogyha ez neki jelent valamit, jönni fog, ha nem, akkor meg ki fog derülni, hogy kicsivel többet tettél ebbe a dologba bele, mint kellene, és legalább megúszod, hogy még 2-3 évet beletegyél. Úgyhogy szorítok neked, magadba fektes, képezd magad, legyél rettentően királynő, és tekerd meg ezt a csávót, mert nagyon sok olyan van, akit, ha nem állítasz választás elé, nem fog választani. És lehet, hogy a választás pozitív lesz, és az is lehet, hogy negatív döntés fog születni, de te mindegyikkel jól jársz, hidd el. Jó? Szorítok neked, ha kell segítség, várunk, ahogyan szeridítsünk férfit. 2 napja. Szia!